Szia Beri! Mi már régebről ismerjük egymást, de azért a nézők kedvéért kérlek mutatkozz be, mondj magadról egy pár szót. Hello, sziasztok! Bertók Zsolt vagyok, többen a Demoszerről talán Beriként ismertek, és ilyesmi néven talán a TVC-sek, a régi TVC-sek is emlékeznek rám. Végzettségemet tekintve és munkámat is tekintve programozó vagyok, nagyjából egész életemben szoftvereket fejlesztettem, aminek talán nem kis részben köze van ahhoz, hogy TV-komputerrel, hanem is azzal kezdtem, de a legnagyobb részt ezzel foglalkoztam a home komputerek közül. Ha jól tudom, te az interjú témáját adó TVC-n kezdted a pályafutásodat. Mikor is volt ez, és miért erre esett a választás? Hogy miért is pont TV-komputer? Ez egy kicsit messzebbről indulva, amikor 1984-ben lett egy ZX81-em, ez egy óriási csoda volt akkor, hogy gyerekként nagyon vonzottak a számítógépek. 13 éves voltam ekkoriban, és egy ZX81 volt akkor elérhető, mert borzasztóan drágák voltak akkoriban a személyi számítógépek, meg hát nem is nagyon voltak, tehát Magyarországon alig volt ez beszerezhető akkoriban. Az ZX81 az egy baj volt, ugye, hogy nincsen grafikus módja, nincsen hangja, nincsenek színei, tehát nagyon gyorsan kinövi az ember, bár arra mindenképpen jó volt, hogy elkezdtem Basicben egy kicsit ismerkedni ezzel a világgal, és hát a kezdetben 1K-s, aztán 16 kilobájtra felbővített számítógépen próbáltam egy-két játékot írni a magam örömére. Aztán mintegy 7 hónappal később sikerült egy elsős középiskolás osztálytársamnak eladni, és mivel volt egy másik osztálytársamnak, az édesapja kamionos volt, ő kiállt Ausztriába, és onnan tudott behozni mindenféle izgalmas dolgokat, amiket nekünk itt a keleti blokkban nem nagyon volt hozzáférhető, és ő hozott a fiának egy ZX Spectrumot, és hát mondta, hogy akár tudna hozni nekem is, vagy így többünket érdekelt ez a dolog. Úgyhogy a ZX Spectrum azért is volt érdekes, hogy ez egy közvetlen lépés lett volna az ZX81-ről fölfelé, egy színes, egy grafikus, egy játékokban bővelkedő számítógép felé. Az ZX81 nem nagyon volt ilyen, vagy legalábbis itthon nem nagyon lehetett elérni hozzá játékokat. Azt ez nem nagyon akart sehogy összejönni, vagy nem lehetett éppen kapni Spectrumot, vagy nem volt meg a pénzem rá. Ez elég drága volt akkor, talán jól hiszem 14-16 ezer forint körül van mi, és összegért hozott volna egy Spectrumot. Hát ez akkor egy 3 havi fizetés volt, szóval ez egy nagyon komoly összeg volt. 1985-ről beszélünk. Ekkoriban volt még két nagy számítógép volt akkoriban, a Commodore 64 meg az ZX Spectrum, ezeket mindenki ismerte, én leginkább tévéből, illetve az egyszem osztálytársamtól, akinek volt Spectrumja, és hát ezek felé próbált az ember fókuszálni, hogyha játszani akart. Viszont volt a szomszédunkban, az egy kiadott lakás volt az Ibuszi értékesítőben, volt egy líbiai orvos lakott, akivel nagyon összebarátkoztunk, és akkoriban voltak úgynevezett dollárboltok, ilyen konzumexboltok, ahol dollárért lehetett mindenféle csodálatos dolgokat vásárolni, amit itt a szocialista régióban nem nagyon voltak elérhetők. Például Commodore 64 is volt a dollárboltban, mint ahogy azt kinyomoztam, úgyhogy gyorsan ráúszítottam erre a kérdésre a líbiai orvos szomszédunkat, és el is mentünk együtt, nagy nehezen meggyőztem a szüleimet, hogy az még drágább volt, még 20-22 ezer forintba került volna talán dollárból átszámítva, borzasztóan drága volt. Úgyhogy a szüleim ezt csak így feltételesen kezelték, hogy jó, nézzük meg, de hát igazából erre nincs pénz, tehát ez egy megfizethetetlen dolog. Elmentünk, és hát mit ad Isten, egy darab gép volt, aminek rossz volt a tápegysége. Ugye ez egy érdekes történet, hogy derült, hogy rossz egy tápegység, egy árusították, meg gondolom hazahordták játszani, vagy nem tudom, mi történhetett vele. De így nem lett Commodore 64-em se, nem lett ZX Spectrumom se. És lógott a levegő, már hónapok óta nem volt számítógép, hát ez őrítő dolog volt 15 évesen. Egy 1985-öt írunk, amikor elméletileg hivatalosan megjelent a Videoton TV-komputer, de erről sehol nem lehetett hallani, ez valószínűleg csak egy ilyen cégértekezleten bejelentett dolog volt, vagy nem is tudom, szóval ez annyira nem kapott nagy publicitást. Nem úgy, az 1986 tavaszán megjelent ez a BMW-n, a Budapesti Nemzetközi Vásáron, amely roppant érdekes rendezvény volt, nagyon szerettem oda járni, édesapámmal jártunk, mert
bár nagyon széles volt a repertoár a mezőgazdasági termékektől, az ipari berendezéseken át egészen a izgalmas hírlesteknek dolgok, tévékig, hifikig mindenféle dolgok kiállításra kerültek ott, aki nem ismerné, vagy nem hallott volna a régi budapesti nemzetközi vásárokról. És hát ott a Videoton standján megláttam a Videoton TV komputert, ami egy színes, hanggal rendelkező, grafikus módokkal rendelkező számítógép volt. Ugye 32 kilobájttal árulták az első modelleket, ami valójában 48 kilobájtos volt, hiszen volt 16 kilobájt videóra, de hát annyira rossz volt a marketing, hogy ezt az ember csak utólag tudta meg. És ami egy nagyon döntő dolog volt a számomra, akkoriban imádtam sakkozni, volt egy ilyen kis kézzel fogható LCD kvarckijelzős sakszámítógépem is, és hogy volt egy Cyrus 2 nevű sakprogram erre a Videoton TV komputerre, ami ilyen csodálatosan nézett ki, tök jól lehetett vele játszani, gyors volt, könnyen lehetett kezelni, és mondom, hát ilyen sakprogramot lehet írni a gépre, hát akkor ez biztos egy jó számítógép, hát körülbelül ennyi fogalma volt akkor a gépekről, meg hogy mit kell nézni, meg ennyire voltam tudatos vásárló, hát vásárlóművős lettem, hiszen pénzem sem volt jóformán. Úgyhogy meggyőztem a szüleimet a több hónapos számítógép inség után, hogy hát ez egy csodálatos dolog, ráadásul olcsóbb, mint egy Spectrum, olcsóbb, mint egy Commodore 64, hát ez egy soha vissza nem térő lehetőség, hogy én mindenképpen szeretnék egy ilyen szám, és hogy ez mennyit fog nekem segíteni a tanulásban, ugye hát ezt előri az ember az ilyen kis puskaporokat, hát ez segít meggyőzni a szülőket, és hát nagy nehezen belementek, és akkori divatcsal, amikor ugye ez a Centrum Áruház láncnak volt egyik boltja, akkor már forgalmazták a Centrum Áruházakba, 86 elején, tavaszán, és akkor egy Centrum Áruházban sikerült megvásárolni az egyetlen Videoton TV komputeremet. 12.800 forint volt akkor, ami még szintén egy drága dolog volt, de hát már elérhető, vagy hát tulajdonképpen elérhető volt, hiszen sikerült megvenni. Úgyhogy ez egy csodálatos élmény volt akkor. Emlékszem, hogy a vásárlás követő napon volt egy iskolakirándulás, ugye elmentünk egy napra, és nem lettem a számítógép közben, hogy vittem magammal a kézikönyvet, és a buszút során én végig azt bújtam, hogy hogyan lehet hangot kiadni, milyen grafikus módok vannak, hogyan lehet áttervezni a karaktereket, és hát bizsergett az agyam meg a kezem, hogy ha hazaérek, ezt mind ki lehet majd próbálni, és meg csodálatos lesz. Úgyhogy így lett Videoton TV komputer. A Wikipédia elég szegényes információval szolgál azok számára, akik a TVC-ről többet szeretnének megtudni. Arról minden esetre olvashatunk, hogy egy magyar számítógépről van szó, amelyet Enterprise licensz alapján építettek, 3 különböző konfigurációban volt elérhető, így különböző memória kiszerelésekkel és különböző basic verziókkal, valamint hogy 1986 után kezdték el értékesíteni. De mit mondanál el te egy laikusnak, hogyha érdeklődne ezután a számítógép után? Illetve mit mondanál egy retróban utazónak, akinek valamiért kimaradt ez a Hungaricum? Talán a kinézett hasonlóság miatt, hogy a TVC-nek a sarkába is van egy joystick, és az Enterprise-nak a jobb alsó sarkába is van egy joystick. Ezért gondolja sok mindenki, hogy a Enterprise-tól lett ez licenszelve, és egy Enterprise-nak ez talán egy elő számítógép a TVC, de valójában ez nem így van. Úgy született a TV komputer, mint hogy nemrég megtudtuk egy teljesen hivatalos forrásban egy akkori fejlesztőmérnöktől, hogy a Videoton vezetősége találkozott egy olyan céggel, egy sakkomputerekkel foglalkozó kiállításon, akik kifejezetten sakkomputereket fejlesztettek, és ilyen célirányos szoftverek hozzá. Ez volt az Intelligent Software Limited, egy angol cég. És aztán 84 során őket kérték fel, hogy tervezzenek nekik egy számítógépet, ami az első magyar homecomputerek egyike lehet, és ami megfelel ezeknek a céloknak, amiket elvártak ezzel a számítógéppel szemben. És ahogy elmondták, egyébként ez egyetlen ilyen nyugat felé irányuló összedolgozás volt, tehát soha előtte nem volt rá például, hogy a Videoton angol vagy bármilyen nyugati céget megbízott volna, vagy onnan vásárolt volna bármilyen terméklicenszet, vagy lemásolt volna bármilyen terméket. Úgyhogy ez egy úttörő dolog volt, és egész érdekes, hogy ez 1984-ben megvalósulhatott, hiszen akkor még kőkeményen vasfüggöny volt, és ugye a szocialista régió és a nyugati társadalom az egy két külön világ volt. Úgyhogy érdekes, hogy ilyen
átjárhatóság volt, és ez egyébként egy komoly akadály is volt, hiszen az angol mérnökök megterveztek olyan dolgokat, amik egyszerűen kivitelezhetetlen volt Magyarországon, hiszen itt olyan alkatrészekből kellett ezt megépíteni, ezt a számítógépet, ami elérhető volt itthon is, tehát javarészt orosz csipekből, orosz memóriamodulokból, illetve néhány hazai gyártású alkatrészből, amik egyrészt ugye kevésbé voltak integráltak, tehát a komplikáltabb i-cégből kevesebb volt elérhető. Másrészt meg, ami esetleg elérhető lett volna nyugatról, ugye abban nagyon sok minden kokomlistás volt, tehát ezért sem volt beépíthető a számítógépbe. Úgyhogy ha valaki nézi ezt a TVC-t, az így is nézze, hogy ez egy megszorítások közepette épült számítógép. Nem voltak olyan lehetőségek, mint akár Sinclairéknél az Z-Spectrumban, és pláne olyan lehetőségek, mint a Commodore-éknál, hogy egy saját chipgyáruk van, és azt gyártanak le, amit csak szeretnének, és rendelkezésre áll minden technológia, ami akkor elérhető, hanem ez egy sokkal nehezebb feladat volt. Ami egy érdekesség volt, amit így utólag hallottunk ettől a tervező mérnök úrtól, hogy amikor megkapták az angoloktól az alaprajzoknak, meg az egyéb nyákoknak a terveit, akkor ők azt tapasztalták, hogy nem annyira precízen dolgoznak az angolok, mint ahogy ők ezt megszokták az itthoni környezetben, ami nem tudom, hogy mennyire fedi a valóságot, lehet, hogy egyszerűen csak eltért a két tervezési módszertan, vagy az elképzelés, hogy hogyan kell felépülni a dolgnak, vagy mennyire kell annak precíznek és dokumentáltnak lenni. TV-komputer azért egy érdekes dolog, mert bár egy picit időben talán megcsúszott, de ugye hozott olyan elvárásokat, hogy színes volt, többfajta grafikus felbontás volt, amiből a legnagyobb 512x240 az egy elég komoly felbontás volt, akkor ugye nem is tudom, hogy 85-ben rendelkezette bármelyik komputer ilyen felbontás, hát az Amiga igen, ugye az Amiga is 85 körül debutált, és hát igazából azt mondom, hogy annak ellenére, hogy egy Z80 processzora volt, illetve pont azért, mert egy Z80 processzora volt, ami egy viszonylag gyorsnak számító processzor volt akkoriban, szerintem ez nem egy rossz számítógép. Egyetlen hiány talán az volt, hogy itt Magyarországon született, ezért kevés volt az ember, aki ez eljutott, nem volt akkora a piaca, ezért nem volt rá akkora fejlesztés, bár ezt is, hogyha ilyen szempontból nézzük, akkor egész sok minden készült hozzá, úgyhogy ez egy érdekes dolog. És mondok még egy érdekességet, a Commodore 64-eseknek talán ez egy jó kis bulvár információ. Én is csak nemrég hallottam, vagy Vakondok 4-ben néztem a régi Commodore-os fejlesztőknek az interjút, és ugye a SoftView-nak a vezetőivel is készült egy interjú, akik a Last Ninja-t elkezdték annak idején fejleszteni, a Last Ninja-t, és ők készítettek tévékomputer, és az egyik első játék, a Sanko verseny című játékot, azt a SoftView készítette tévékomputerre, úgyhogy ez egy ilyen kis érdekesség, adalék. Mi volt a TVC eredeti célja? Lehetett ez akkoriban versenyképes? Vagy ez is inkább csak a vas és acélország a mítoszának része volt? Hogy miért is készült a tévékomputer? Az elsődleges célja az volt, hogy akkoriban államilag ki lett írva egy iskolaszámítógép pályázat, ami ugye több cég is pályázhatott, vagy szerintem kötelező volt pályázni, például egy Videótonnak, aki akkoriban már számítástechnikában letett talán egy-két dolgot az asztalig, az, hogy magasabb szinteken. Úgyhogy valószínűleg ez egy kötelező dolog volt, hogy részt kellett venni ezen a pályázaton, és a Videóton a TV komputerrel próbált az iskola számítógép pályázaton indult, hát nem csak próbált, el is indult rajta, és hát nem tudom szám szerint, hogy hány számítógép kerül az iskolába, de szerintem ilyen 10 000-es nagyságrend kerül az iskolába, ami végül, ami miatt nem ez lett az egyértelmű győztese a dolognak, az sajnos megint csak a Novatréthez kötődik, hogy jó érzékkel észrevették, hogy megjelent a nyugati piacon a Commodore Plus 4, ami akkor egy bukott számítógép lett, így 86-87, nem tudom pontosan milyen magasságban, és nagyon olcsón hozzá lehetett férni, és borzasztó nagy számban elkezdték dolgozni Magyarországra a Commodore Plus 4-eket, Commodore 16-okat, amikkel álmon egyszerűen nem tudott a Videóton tévékomputer versenyezni, mert hát annyira drága volt az itthoni gyártás, meg az alkatrészbeszerzés, hogy egyszerűen ez képtelenség volt. És hát ez az ártöbbing, ez ha nem is most el a tévékomputer, de egy picit háttérbe szorította, és csak egy másodlagos számítógép lett az iskola számítógépek piacán, és ilyen szempontból minden egyéb tekintetben is ez sajnos elvágta azt, hogy nagyobb pályát fusson be, vagy sikeresebb számítógép legyen a hazai piacon.
Ami viszont nagyon érdekes, hogy úgy tudom, hogy ez volt az első, és talán sokáig az egyetlen számítógép, ami teljes egészében támogatta a magyar nyelvet, nem csak hogy a képernyő megjelenítésben, hanem a billentyűzete is teljesen az összes magyar ékezetes betűt tartalmazta, és maga az operációs rendszer, a BASIC is fel volt készítve arra, hogy minden ékezetes betűt meg tudjon jeleníteni, ezt BASIC-ből elő lehetett hozni, semmiféle trükközés nem igényelt. Úgyhogy ilyen szempontból valamennyire előremutató volt, vagy azt mondom, hogy sokkal inkább megfelelt a hazai piac igényeinek, mint egy külföldről importált számítógép. Hogy mennyire volt versenyképes, ez igenis, meg nem is. Egyrészt a képességei révén én azt gondolom, hogy az ZX Spectrumon túlmutatott, ami persze annyira nem nagy csoda, hiszen a Spectrum az 1982-ben jött ki, kifejezetten egy költséghatékony számítógép volt, tehát ilyen értelemben az egy kicsit spórolos volt az összeállítása, de ehhez képest ugye ez egy grafikus volt, színes volt valami kis csipogója. A Videoton ugyanezeket tudta, ezeket a dolgokat, sajnos hangszintjén nem nagyon haladja meg a Spectrumot, éppen hogy csak egy észrevehetetlen hajszállal, viszont a színkezelése az szerintem egy sokkal barátságosabb és sokkal élhetőbb, sokkal jobban használható dolog. Ilyen bitmap-szerű az egész videómemória felépítés, tehát bármilyen pixel, bármilyen színű lehet az adott grafikus mód színmélységének megfelelően, és ez mind programozás terén, mind pedig a megjelenés terén szerintem egy nagy előny. Viszont mondjuk a Commodore 64-hez képest nincsenek hardware sprite-ai, nincs karakteres módja, nincs hardware-esen támogatott scroll, illetve csak részben van ez támogatva, hiszen ez a számítógép ez nem egy játékkonzolnak készült, nem csak játékszámítógépnek készült, meg a Commodore ugye úgy tudjuk, hogy alapvetően ott egy játékkonzol alapjaiból építették fel ezt a számítógépet, és így sokkal erősebb képességei voltak, hát hangterén meg aztán brutálisan lemossa így a konkurenciát, a TVC-t is, tehát a TVC hangja össze nem mérhető a Commodore 64-ével. Ami viszont érdekes, hogy ezt látták a Videoton mérnökei is, és gondolták, hogy ezen kellene fejleszteni, és el is kezdték mind egy sprite kártyának, mind pedig egy hangkártyának a fejlesztését. Ami nagy hátrány volt, ugye ez megint csak a hazai technológia, az elérhető alkatrészek, hogy itthon megtervezték, megépítették a prototípust, de ez borzasztóan nagy volt, tehát a bővítő kártyájékbe szerették volna betenni, ilyenből elég sok van a TV komputernek, és ez egy nagyon praktikus megoldás lett volna, csak egyszerűen annyira nagy lett az elkészült produktum, hogy ez nem volt megvalósítható, ezért kimentek Angliába, hogy ezt integrálják egy chipbe, tehát hogy ezt az egész elektronikát ezt lefordítsák egy kicsi integrált áramkörbe, ami könnyedén aztán már egy kártyára építhető. Szintén ennek a videótonos mérnöknek az elbeszélés során ez el is készült, maga a prototípus, de aztán ez már gyártásban nem került az előbb említett okok miatt. Valószínűleg annyira megcsappant a Videotonnak a piaca a Commodore 16/4 dömping miatt, hogy nem látták rentábilisnak ezt a Videoton cégvezetői, hogy ebbe további pénzt és fejlesztést és gyártást investáljanak. Viszont ami mindenképp nagy pozitívum még a TVC-nek, hogy a Videotonnál készült, Videotonnál ugye már nagyon komolyabb szinten is foglalkoztak számítástechnikával, ott XT-kompatibilis, később AT-kompatibilis PC-k készültek, úgyhogy nekik volt rálátásuk ezekre a technológiákra, és ezt megpróbálták valamilyen szinten a TV komputerbe is elhozni. Készült hozzá egy floppy bővítő kártya, amivel floppy csatlakoztatható volt a TVC-hez, de nem akármilyen floppy, teljes egészében PC kompatibilis floppy meghajtóval csatlakoztatható, és nem csak, hogy maga a meghajtó drive volt kompatibilis, de az a VT-DOS, Videoton DOS operációs rendszer, ami a illesztőkártyán volt rajta, az is teljesen DOS-kompatibilis módon kezelte a lemezeket. Magyarul, hogyha én megfogtam egy floppy lemezt, és azt betettem egy PC-be, arra rámásoltam bármit, utána azt áttettem egy TVC-s floppy meghajtóba, azt le tudtam olvasni. Nyilván a programok nem voltak futtathatók, hiszen a processzor CPU nem volt kompatibilis, meg az egész környezet sem, de maga a fájl és a lemez szerkezet kompatibilitása az 100%-os volt. Tehát maga a fájl struktúra, a fájlok teljes egészében olvashatók voltak oda-vissza PC és TVC között, ami egy igen jó lehetőség lett volna arra, hogy ezzel egy picit betörjenek az iparibb felhasználás területére is, tehát hogy munkahelyeken lehessen használni a TV komputert,
és ezt komolyan feladatokra is ki lehessen aknázni, akár PC-s munkállomások alá bedolgozni célszoftvereket, készültek is rá könyvelési szoftverek, illetve ami még nagyon, és egyéb ilyen számítel és egyéb szoftverek, sőt, ami nagyon érdekes, nemrég előkerült egy szövőgép vezérlő szoftver is hozzá, úgyhogy több területen próbálták kihasználni a TVC-nek a képességeit. Sajnos az elterjedtség ennek is gátat vedett. Ami viszont nagyon érdekes még a Videoton felől, hogy nem csak a DOS kompatibilitás volt meg, hanem ugye a CP/RAM az a DOS előtt az operációs rendszer volt, hogy minden personál komputeren vagy munkára használt számítógépen a CP/RAM volt az irányítópult, az operációs rendszer, a vezérlő, amit használtak, úgyhogy ez egy komoly fegyvertény lehetett volna. Egy UPM néven valósították meg ezt a CP/RAM-et, és például lehetett DBase 3-at futtatni ezzel, volt Turbo Pascal 3.0, és nagyon sok szoftver, ami a CP/RAM alatt elérhető volt, az ugyanúgy futott a TVC-s UPM környezetben, ami teljesen kompatibilis volt ezzel. Úgyhogy ilyen módon azt gondolom, hogy a TV komputer egy kicsit nagyobbat mert álmodni, tehát ő nem csak egy home computer szeretett volna lenni, vagy legalábbis benne volt a lehetőség, hogy túlnője ezeket a kereteket, és akár egy munkára is jól használható számítógép legyen. De ennek talán az is egy picit gátat vetett, hogy későn jött ki. Ugye 1986-ban megjelent pillanatában még azt hiszem nem volt elérhető a floppy vezérlő és a floppy drive. Azután csak 87-88 körül, addigra már azért kezdtek a PC-k, az XT-k beszivárogni, bár mondjuk az árkülönbség az brutális volt a kettő között, tehát ugye ez egy 10 000 forintos, sőt később nem is tudom, 7-8 ezer forintért megvásárolható számítógép volt, bár a floppy egység az drága volt hozzá. Itt is ugyanez tetten érhető volt, mint Commodore-on is, hogy drágább volt a floppy egység, mint maga a számítógép, bár itt rögtön egy kétlemezes egységre elült a Videoton, de hát ilyen horribilis áron. Úgyhogy én is annak idén az a megoldáshoz folyamatom, hogy ahogy megtudtam, hogy ez egy teljesen szabványos PC floppy drive-val meghajtható, kimentem Bécsból, vettem nem tudom, ilyen 6-7 ezer forintért egy 1,2 megabájtos 25-szoros floppy meghajtót, és azt ugye elmondták, hogy meg kell csavarni az érpát, hogy kell bekötni, vettem 2 csatlakozót, szereztem onnan azt a nem tudom 42, nem tudom már 36 eres, nem tudom hány éves a floppy kábelt, összeforrasztottam, ugye magát a floppy csatolót azt megvettem hivatalos forrásból, és hát töredék áron, de hát még mindig elég drága, de töredék áron lett egy floppy, meghagytam a TVCS, hát ami az brutális volt a Magnum után, ugye aki a Magnum kezdett oda, annak idején bármilyen számítógépen, és a floppyhoz jutott, az pontosan tudja, és amiatt, hogy ez egy PC kompatibilis floppy volt, ez egy kifejezetten gyors floppy volt, tehát Commodore-hoz képest ez egy lényegesen gyorsabb lemezelérés biztosító megoldás volt. Úgyhogy ilyen szempontból azt gondolom, hogy volt potenciál a TVC-ben, sajnos elfogyott körülötte a levegő, egy picit későn jött ki, és olyan körülmények közé csöppent itt a import dumping révén, ami miatt megszűnt a piaca, úgymond. Ami egyébként azon is tetten érhető, hogy nagyon érdekes stratégiát folytatott a Novatel, ugye tudjuk, hogy a Commodore-ok révén ilyen kis stúdiókat üzemeltettek játékszoftverfejlesztésre, bár az inkább a külföldön, inkább az angol piacot célozta meg, de hát Amerikában is és más nyugati országban is meg lehetett vásárolni a Novatel által fejlesztett Commodore-okon és játékokat. És ők nagyon ügyesen azt csinálták, hogy volt egy TV Computer Club Budapesten, talán máshol is voltak ilyenek, arról nem tudok, és hogy próbáltak onnan felszippangatni embereket, de nem annyira ilyen stúdió kiszervezés, hanem vittük be egymásnak, mutogattuk, hogy nézd, elkezdtem egy ilyen játékot, én most egy ilyet csinálok. És volt ott egy ember, akinek volt kontaktja a Novatrézzel, és amit játékot úgy ítélt meg, hogy ez egy kicsit izgalmasabb, kicsit jobb, az bevitte a Novatrédhez, hogy nézzétek, srácok, itt egy tévézős játék ki lehetne adni. És ilyen módon végül is nekem is, illetve jó néhány klubtársamnak a játéka megjelent a hivatalos Novatel kiadásban, lehetett kapni a Centrumáról ezekben a Novatel 2C boltjaiban. És amint érződött ez, hogy kezd kifutni, ez 89-90 környékén, hogy elfogyott a levegő a TVC körül, hogy elkezdte a Novatel is felbontani ezeket a szerződéseket. Gondolom, hogy a Videoton is felbontotta velük a szoftver megállapodási szerződéseket.
És bár 2-3 évig ez egy gyönyörű dolog volt, hát majdnem annyit kerestem, mint a szüleim a játékszoftverek eladásokban, miközben az nekem szórakozásos játék volt, ugye a iskola után meg a tavaszi nyári szünetekben. Úgyhogy sajnos ez idővel ugyanúgy megszűnt, mint hogy az egész gép körüli történések és fejlesztések. Pár éve látványos gyorsasággal és hatékonysággal épült fel egy új Facebook csoport, amely összefogja a TVC rajongóit. Ha jól tudom, ennek az alapításához neked is közöd volt. Mesélnél erről egy kicsit? Mi volt a csoport alapításának ötlete, és hogyan jutott el a szervezés odáig, hogy most már évente visszatérő játékíró versenyt is rendeztek? Hát boldogan mondanám, hogy részese voltam a TVC-s Facebook csoport alapításának, de hát semmi közöm nem volt hozzá. Jóval azelőtt alakult ez a csoport, mint hogy én megtaláltam, illetve csatlakoztam volna a csoporthoz. Nekem a TVC teljesen késett az életemből, amikor 91 magasságában vettem talán az első PC AT-mat, és akkor nem sokkal később is adtam a tévékomputeremet, és én nem is foglalkoztam a TVC-vel. Utána pedig még 1-2 évig még viszonylag aktív TVC újság volt, tehát viszonylag aktív élet volt, még aktívnak mutató élet volt TVC körül, még volt 1-2 fejlesztés is volt, csak nem néhány évvel ezelőtt láttam én is olyan játékok még jöttek ki, illetve 1-2 játék, átírások, de teljesen új fejlesztés is. És aztán, ahogy ez a retro láz lassan kezdett így begyűrűzni a mindennapjainkban, úgy ért ez engem is utol. Talán annyi köze volt a Facebookhoz, hogy Facebookon láttam egy hirdetést, egy tévékomputer hirdetést, és akkor elkapott engem is az a nosztalgia, hogy hát tényleg TVC-s voltam, milyen klassz idők voltak, játékokat fejlesztettem, kiadtam Nótrét, milyen csodás emlékek szabadultak ugye fel az embernek a memóriájából, és akkor gondoltam, hogy veszek egy tévékomputert, milyen klassz lenne újból a kezembe fogni, meg hát egy őrületes nosztalgia lenne. És így is lett, meg is vettem ezt a tévékomputert, és utána, hogy így ugye a Facebook dobja fel a releváns dolgokat, gondolom ennek kapcsán valahogy felugrott a tévékomputer Facebook csoportja is, és hát gondoltam, hogy csatlakozok, hogy megnézem, hogy tudjak beszélgetni olyanokkal, akiknek talán szintén volt közük a TVC-hez, vagy vannak emlékeik, vagy hogy hol tart most ez a dolog, hogy retózik-e más is. És így kerültem be a csoportba. Nem tudom pontosan, kik alapították, Kis Károllyal vagyok ilyen, hát viszonylag szoros kapcsolatban az alapítók közül, aki a TVC.hu oldalt is kezeli részben, vagy egészben, nem tudom pontosan mi a felállás, és a TV Computer Facebook csoportnak sem ő az egyetlen alapítója, amennyire tudom. Pontos neveket sajnos nem tudok mondani, elnézést az alapítóktól. És hát bemutatkoztam, hogy sziasztok, nem tudom, hogy rémlik-e nektek ez az néhány játék, amit annak idején írtam, és hát akkor voltak, akik mondták, hogy jó, igen, persze, gyerekkoromban mennyit játszottam vele, és milyen csodálatos volt. Hát ugye nekem is ezek a középiskolás éveim voltak, amikor a tévékomputeren volt, hogy 15 évestől 18 éves koromig volt végül ez a aranyidőszak, még 19 éves koromig írtam talán az utolsó játékot, vagy körül. Úgyhogy itt hála Istennek volt egy közösség már, akik korábban is aktívak voltak már hardwarefejlesztések, ugye egy SD kártya illesztőt fejlesztettek korábban, voltak, akik próbáltak Winchester-t illeszteni, Egeret illeszteni a tévékomputerhez, de hát ugye ez egy magyar számítógéphez képest, ugye a fénykorában is én azt tippelem, hogy néhány ezernél több otthoni tulajdonosa nem volt a TVC-nek, többen talán csak az iskolából ismertek, akiknek éppen ez jutott az iskolában nem egy HT 1080Z korábbról, vagy egy Commodore Plus 4 későbbről. Például mi középiskolában is Commodore 64-ek, de a Commodore 64 volt, tehát TVC-ről nem is tudtam volna találkozni. Úgyhogy viszonylag kevés embernek talán gyerekkori emléke ez, amiatt ugye, hogy kisország, kispiac, kevés példányszám. Ugye az információk szerint talán 16-18 ezer példányt gyártottak le TVC-ből, és ennek a nagyobbik része iskolákhoz ment, és kisebbik része kell csak el a centrumáruházakban. Ennek ellenére a csoportnak azért számos tagja van, és sokaknak ez egy élő emlék, hogy otthon is játszottak vele, vagy ha otthon nem, akkor iskolában látták, és ugye a retroláz az életre keltette újra ezt a dolgot. És hát
én is, hogy csatlakoztam, próbáltam minél több mindent felidézni. Ugye először csak így beszélgettünk egy-két posztban a régi játékokról, és próbáltam követni, hogy hol vannak-e történések. Ugye egy csoport élete az hullámzó, amikor egy picit leül, attól függ, hogy milyen aktivitások a tagok. És hát én, mint friss hús ide megérkeztem, engem ugye éppen elkapott a vektor, és lendületbe voltam, és elkezdtem, kitaláltam, hogy írok egy ilyen programozási füzetecskét hozzá, hogy hogyan lehet a grafikus módját elérni a TVC-nek assembly-ből, hogyan lehet egy kicsit jobban megközelíteni, hogyan lehet rá esetleg játékot írni, mert hogy az volt a tervünk, hogy írok rá egy-két játékot most így 35 évvel később, vagy hát mondjuk utolsó billentyűérintéstől fogva 30 évvel később, hogy újra írok rá valami játékot. És az odáig fordult, hogy végül kiírtam egy játékfejlesztői versenyt is a csoportban, és hát ez is, meg ugye a többiek lelkesedés is egy picit felpesdette a csoportot, és készültek azóta új hardverek, és ugye a játékprogramozói versenyre is több nevezés érkezett, született több új játék, köztük egy-két kiemelkedő, amit bárcsak 80-as évek közepén végén is láthatunk volna a TVC-n, azt hiszem, akkor még szebb ívet futott volna be ez a számítógép. A versenyen kiadott játékok az utólagos hiánypótlás mellett sokszor technikailag is nagyon sok befektetett energiáról tesznek tanúbizonyságot. Tényleg érdemes kipróbálni őket, nagyon jó játékok születtek. Hogyha valaki ezt szeretné az eredeti hardverén, illetve emulátorban kipróbálni, hogyan teheti mindezt meg? Hát igen, ma az előnyünk azért megvan, ugye, hogy PC-n tudunk fejleszteni az emulátorfejlesztőknek, illetve az olyan fejlesztőeszközök készítőinek, akik ezt lehetővé tették, hogy egy modern editorban tudjunk assembly-t szerkeszteni, és ebből lefordítani ezt a készterméket. Ugye tudunk Photoshopban rajzolni, és egyéb olyan nagyon jó dolgok vannak most állnak most a rendelkezésünkre, amik a 80-as években nem nagyon voltak, illetve hát nem is tudtuk bizonyos dolgokról, hogy ilyet is lehetne, meg hát ténylegesen nem videóton, TVC-re egyáltalán, de más gépekre is csak módjával léteznek ilyen eszközök, úgyhogy ez egy nagy segítség abban, hogy feszegessük egy kicsit a határokat, és bár én is azt gondoltam, hogy hát majd nekiállok én is évente írok 2-3 játékot végül is. Nem nagy dolog ez, azért ez Z80 SMD azért az mégsem olyan, mint nekiállni egy PC-s 3D-s játékot fejleszteni, és sokkal egyszerűbb. Hát azért ez nem teljesen így van, aki gondolom fejleszt retrogépekre, Commodore 64-es Spectrumra bármire, azt tudja, hogy azért nem 2 nap lefejleszteni egy játékot, úgyhogy valóban sok energiát kell ebbe beletenni, és kell a lelkesedés is. És az előnyünk is megvan, hogy ma már egy picit jobban ki tudjuk használni a hardware-t. Egyrészt, mert minden dokumentáció hozzáférhető most már, amit kiadtak annak idején, másrészt meg jobb lehetőségeink vannak próbálgatni dolgokat, megismerni olyan szélsőséges beállításokat és lehetőséget, amik annak idején eszünkben se jutottak. Úgyhogy ilyen szempontból mindenképpen kedvezőbb a mai világ, de azért idő és lelkesedés az kell hozzá most is. Hogy hogyan lehet ezeket a játékokat futtatni, illetve elérni? A TVC csoportban fenn van minden futtatható változatban is, ott a fájlok között elérhető, illetve állítólag nagyszerű emulátorok is készültek hozzá. Van egy Enterprise emulátornak van TVC üzemmódja, az is szinte minden játékot képes hiba nélkül futtatni, illetve van egy WinTVC nevű emulátor, ami kifejezetten a TV komputerhez készült, ami talán a legpontosabban emulálja a TVC-t, de még ez sem 100%-os, most már ugye olyan határokat feszegetünk, van egy CRTC 6845-es képernyővezetője a TVC-nek, ami az egyetlen hardveres támogatás tulajdonképpen, ami egy picit segíti a játékkészítőket a munkában, aminek próbáljuk a határait feszegetni, és ami egy pici plusz segítséget jelent a Z80-as processzor mellett. Na, ezt még nem támogatja 100%-ig egyik emulátor sem, de mondjuk olyan szinten, amilyen szinten egy játékfejlesztéshez kell, olyan szinten talán már mindegyik megfelelő. És hát ezek Windows alól futhathatók, vagy Linux alól Windows emulációban, úgyhogy ez egy szerencsés dolog, hogy tényleg PC-ről tudunk fejleszteni TVC alá, és akár egy Windows-os gépen is kipróbálhatók és játszhatók ezek a játékok maradandó élménnyel, úgyhogy mindenkinek javaslom, aki érdeklődik.
érdemes. Talán az újabb játékokban már azért tudunk olyat mutatni, illetve néhány régi játék is természetesen. A Norothlane-nek a jó stúdiói ezért készítettek egy-két olyan játékot, ami az akkori világszínvonal közelében vannak, vagy talán el is érik azt. Szintén a Facebook csoportotoknak köszönhető, hogy előkerültek a Videótonnál dolgozó olyan mérnökök, akik részt vettek a gép tervezésében. Tőlük érdekes sztorikat tudhattunk meg. Volt-e ezek között olyan, ami még téged is meglepett? A bal szerencsében lett részünk Kis Károly közbenjárásával, hogy tényleg sikerült 2 korábbi fejlesztésben résztvevő urat is megkörnyékeznünk, és egy rövid beszámoló erejéig utolérnünk. Egy kis részleteket már meséltem erről, de most név szerint is megemlítem, az egyik az Monok Zoltán úr volt, aki a Videótonnál vett részt a hardware fejlesztésben, és neki volt talán a legnagyobb rálátása az egészre. Azokon kívül, amit elmeséltem, még nagyon érdekes volt, hogy elmondta, hogy már 80-as évek legelején tervben volt ez, hogy egy home computert fejleszten a Videóton, de a vezetőség ezt mindig leszavazta. És végülis az egy érdekes szituáció, hogy végülis egy sakkomputer kiállításon való találkozás révén jött össze ez az egész kooperáció, és indult el a fejlesztés. Ami nagyon fura volt, és jól mutatja a 80-as évek elején Magyarország helyzetét, hogy mondta, hogy bár telefonon tudták tartani a kapcsolatot az angol céggel, de időnként szükség lett volna tervrajzokat átküldeni egymásnak, és az angolok így megrökönyödve tapasztalták, hogy nincs fax. A Videóton nekem a részletében nem volt fax, nem tudtak faxolni. Vagy nem tudom, lehet, hogy talán az egész Videóton cégnél nem volt ott fax, ami nagyon furán hangzik, még mai fejjel is, hogy egy ekkora cégnél nem volt egy ilyen eszköz. Úgyhogy ajánlott levelekben küldözgették egymásnak a tervrajzokat, ami ilyen nonsens. Bár mondjuk hallottuk a novatőres fejlesztések során, hogy floppy lemezek hasonlóképpen ilyen mindenféle postai, meg futár, meg minden egyéb kézen-közön kerültek ki az angol megbízókhoz. Ami még érdekes volt, és mesélte, hogy amikor volt a hardvereseknek egy kis idejük, akkor az ő feladatuk volt, hogy teszteljék az első játékokat, amik készültek a TBC-hez. Ugye eleinte adtak ki, illetve később is adtak ki cartridge-es játékot, ami Commodore 64-ről is ismerős lehet. Volt egy oldalsó csatlakozó a TBC-n, ahol hát sajnos maximum 16 kilobájtnyi, de cartridge-okon lehetett becsatlakoztatni szoftvert, és hát erre jellemzően játékok, kisebb játékok jelentek meg az első időszakban. És hát akkor a hardware részlegen ilyen 30-as évek középén járó úri emberek dolgoztak, és legnagyobb megrökönyödésre mindenki borzasztó lelkesen ment játékot tesztelni, úgyhogy ebben nem volt semmi probléma. Aztán, amiről én nem hallottam, csak ezúton, hogy ez a hangkártya fejlesztés is tervben volt. Tehát nem csak magáról a Sprite kártyáról, arról vannak a TVCU weboldalon is képek, hogy a magyarországi fejlesztésről ez egy nagyon nagy kártya volt, tehát akkora volt, mint egy PC-s alaplap, tehát hogy ez semmiképpen nem lehetett volna becsatolni a TVC-hez. De hogy hangkártya is tervben volt, erről nem hallottam, ami persze teljesen jogos, mert hát a TVC-nek annyira minimális a hangkártyási lehetősége, hogy ez nagyon indokolt volt. Ami még nagyon érdekes volt, hogy arról így utólag hallottam, hogy készült néhány Cyril billentyűzetes példány is TVC-ből. Hát nyilván akkor még nagyon szorosak voltak a Szovjetunió felé a diplomácia és egyéb kapcsolatok, és aztán valamikor, amikor Gorbacsov ellátogatott Magyarországra, akkor kapott is egy TVC-t, gondolom, hogy egy Cyril betűs változatból. Megosztanak az emlékek, így van, aki úgy emlékszik, hogy 1 vagy 2 példány készült csak, de Magyarországon is felbukott már, úgyhogy lehet, hogy 2-nél több példány is készült Cyril betűs TVC-ből. A másik úri ember, akit utolértünk, az a Intelligent Software Limited-től a Bruce Tanner úr, aki elmondta, és itt most egy kicsit revidiálom is magamat, hogy igazából a TVC az Enterprise után készült, és az Enterprise cégnek ők fejlesztették magát, az Enterprise-t is, az Intelligent Software Limited, aki egy sakkomputerekkel foglalkozó cég, őket bízta meg az Enterprise lefejlesztésével is a tulajdonos, majd velük sikerült hát nem tudom mennyire véletlen, de az elbeszélések alapján véletlen során velük sikerült a Videótonnak is leszerződnie,
és igazából innen van egy-két áthallás, hogy konkrétan a joystickra és a memória alapozás megoldásra emlékszik, hogy ezt egy az egyben az Enterprise-zal vették át, illetve aztán a szoftveres megoldások terén is voltak dolgok, amik átemelésre kerültek. Bár az probléma volt, hogy nagyon drágák voltak akkor ugye a memória modulok, a ROM is, és ugye a TVC-be egy kisebb ROM került, mint ami az Enterprise-ban, tehát nem nagyon tudták az Enterprise Basic-ét meg a rendszert úgy önmagát átültetni, hiszen nem fért volna le a kisebb helyen, úgyhogy ezt újra kellett írni. Illetve mesélte azt is, hogy ő tervezte, hogy gyorsabb írja a matematikai műveleteket is, mert hogy ez valamiért akkor itt célszerűnek tűnt a Basic szempontjából BCD binárisan kódolt decibális matematikában megoldani, de hogy ugye bináris volt az egész. És hogy neki ez terve volt, hogy átérje a BCD-re, hogy gyorsabban fusson Basic-al is, de aztán erre már nem jutott idő. Sőt, ami nagyon érdekes, hogy miközben a videóton a szerződésben voltak és folyamatban volt a fejlesztés, közben az Internet Software mint egy csődbe ment. Tönkrement maga a cég, és ő és két kollégája, ugye, akik kényszerűségből eljöttek a cégtől, alapítottak egy nagyon hasonló nevű vállalatot, a Intelligent Software Systems, vagy valami hasonló néven, és úgy fejezte be ezt a szerződéses munkát, úgy csinált meg az utolsó fejlesztéseket TVC-re. Úgyhogy ez is egy ilyen meglepő dolog, ami jó, hát azt se tudtuk igazából, szóval 80-as években úgy tudtuk, hogy ez a videóton termék egy az egybe, de fogalmunk nem volt, hogy igazából ezt egy német cég tette le ennek az alapjait. Aztán, hogy a videóton ezt milyen mértékben dolgozta el, erre már Buszlaner sem beszélt pontosan. Mondta, hogy bizonyára a videóton is nagyon sokat dolgozott ezen, de hogy nincsenek meg neki pontosan erről az emlékei, hogy milyen mértékben dolgozták a hardware-t és a szoftvert ki ők, és ehhez mennyit tett hozzá a videóton. Ami még érdekes, hogy amikor elkezdtek a szoftvert fejleszteni kint Angliában, akkor semmilyen hardware nem volt, tehát nem tudták TVC-n tesztelni, illetve fejleszteni, hanem egy IBM 5150-es gépen dolgoztak, amihez volt egy Z80 kártya, amiből lehet tenni abba a gépbe, és azt tudott Z80-ra fordítani, és egy CP per MUPM alatt történt a fejlesztések egy része. Úgyhogy elég érdekes volt ez is, hogy nem lehet közvetlenül a hardware-en kipróbálni mindent, és emlékei szerint nem nagyon volt sok oda-vissza küldözgetés, ugye talált hibákkal, bár egyszer van egy emlék erről, hogy valami megszakítás, tiltásos probléma miatt nagyon nagy fejfájások volt, és nagyon sokáig keresték, hogy mi a megoldás. A csoportban a szoftverek mellett rengeteg hardveres fejlesztés is előkerült. Itt mindenképp említsük meg Vassonyi nevét, akinek rengeteg kis kütyüt köszönhetünk már. De mire lesz képes a TVC ezekkel a kiegészítőkkel? Már említettem, korábban is készültek a TVC-hez hardverek, ilyen volt a Sándor Pál féle ez a normál SD kártya illesztő, amit egészen odáig fejlesztett, hogy már streamelni is lehetett az SD kártyáról, videókat tudott lejátszani. Persze ez a TVC megjelenítése nem elég gyors. Ugye mondtam, hogy ugyanaz az előnye megvan az a TVC-nek, hogy minden pixel, vagy bármelyik pixel bármilyen színű lehet, de ennek az a hátránya, hogy emiatt viszonylag nagy helyet foglal egy képernyő, tehát 15 KB egy képernyő teljes, mint a 256 sort kihasználjuk, akkor 16 KB egy teljes képernyő, tehát ez elég nagy adatmennyiség. Ez sajnos a játékprogramoknak is probléma, hogy nagy adatmennyiséget kell mozgatni, és nem tudunk ilyen trükköket se csinálni, mint a Spektrumnál, hogy akkor két színű lesz a játék, és akkor a színeket nem kell írni, hanem szint azt mindig kell írni. Mindegy, ez csak egy ilyen kis kitérő volt. A hardverek. Tehát ahogy itt megpesdült mindig az élet a TVC-n, egyre jöttek újabb fejlesztések, és tényleg Vassonyi ahhoz képest, hogy ő nem egy tőzsgyökeres TVC-s, ő C64-e volt, mesélte, hogy ők ilyen kis burzsúj gyerekek voltak a testvérével, hogy neki C64 jutott már kiskorában is. Ennek ellenére nagyon szeret fejleszteni TVC-re, és több mindent készített már 32 kilobájtos memóriát bővített ugye a 32 K-s gépekhez. Készített már egy multichip hangkártyát, amin háromféle hangcsip érhető el, különböző szintű és minőségű hangokat lehet ezzel kicsikarni pluszba a TVC. Ez a szabványos kártyájékre lehet beilleszteni, úgyhogy itt látszik, hogy van
4 darab slot, ami kis elegáns kis takaróval le van takarva, és ezek borzasztó jó lehetőséget biztosítanak a TVC bővítésére. Tényleg elég jó potenciál volt ebben, csak hát ugye annak idején kevésbé sikerült ezt kiaknázni, nem készült el a sprite kártya sem, meg a hangkártya sem. Hát most ezt utólag sikerült pótolni valamennyire. És a legnagyobb hiányosság, amitől legtöbben szenvedtünk, ugye, hogy hogyan töltsünk be játékot az igazi hardware-re, mert hát van egy olyan megoldás, hogy ugye akár mobiltelefonról, vagy bármilyen magnóról, vagy akár PC-ről be lehet sípoltatni ugye a vaggá alakított programot, de hát ez lassú, tehát ugye egy nagyobb játéknál ez 6-7-8 perc is lehet akár, de nyilván egy gyorsabb megoldás az elő, és akkor mindenki az SD kártya olvasót várta, mint a messiás, csak az eredeti készítő, illetve akik ezt annak idén évekkel ezelőtt készítették, azoknak így nem nagyon volt szabad kapacitása az elmúlt években, és ugye több éves várólista volt az SD kártyákra, és hát Vassanynak egyszer csak támadt egy illetett pillanata, és hát így többekkel összeülve megbeszélve a tanácsot kérve, végülis összerakott egy Nano SD nevű kártyát, ami szintén SD kártyáról lehet egészen gyorsan betölteni mindenféle programot TVC-re, és hát nagyon ügyesen valósította ezt meg, hogy az eredeti gyári rutinokat írja fölül, tehát a szabványosan működő programok, még szabványos betöltést használnak, azok ugyanúgy van nélkül tudnak működni az SD kártyaolvasóról is, úgyhogy ez elég pozitív, és hát ez most idén készült el, és hát egészen sokan igényelték ezt, mert hát ez egy borzasztó nagy hiány volt a TVC oldalról. Bár tavaly, meg kell jegyeznem, hogy tavaly Enterprise oldalról Németh Zoli és Mányi Zsolt szervezésében készült egy revízió a floppy kártyaillesztőből is, ami ugye annyiból lett másabb, mint az eredeti gyári floppy, hogy 3,5-es drive-okat is lehet illeszteni, bár talán a régiről is lehetett jumperelés, ebben nem vagyok biztos. Az új kártya az biztos, hogy tudja mind a két fajta drive-ot kezelni, és hát már ez is egy óriási dolog, tehát egy hagyományos PC 3,5-es drive-ot rá lehet dugni a tévécére, mint ahogy ezt annak idején kitalálták, és ugye 3,5-es félszoros lemezekkel lehet dolgozni, 720 kB-ra formázva. Egy 44-et azt nem támogatja. Úgyhogy ez is egy nagyon pozitív fejlesztés volt. És hát ki tudja, mi jön még itt soha többen pedzegettek már egy hardware sprite kezelést, most Vassanynak is van egy ilyen gondolatmenete, illetve korábban is volt egy kezdeményezés ebbe az irányban, ami a TVC karakteres módját is hivatott lett volna pótolni. Mert is egy nagy érdekesség, hogy a TVC-nek nincs karakteres módja, tehát amikor karakteresen ír ki a képernyőre, azt is grafikusan rajzolja ki, ami hát nem túl gyors, ami alapvetően nem nagy probléma, kivéve, hogyha szeretnénk kihasználni játékokban, vagy demókban, vagy bármi egyébben, ugye egy kis sebesség pluszra, hát erre nincs lehetőség, mert ez nem került meg a valósításba annak idején, és hát nem is volt rá szükség az eredeti koncepció szerint, szóval ez nem jelentkezett nagy hiányként. Tulajdonképpen mindaddig, amíg az ember nem kezdi el feszegetni a határokat, és nem próbál olyan szoftveres megoldásokat megvalósítani, meghagyják a hardware képességeit. De hát erre születnek az új hardverek. Ha valaki kedvet kapott a gép kipróbálásához, akkor hol kezdjen neki, mit tanácsolsz, milyen oldalakat érdemes megkeresnie? TVC-ről a legtöbb információ a tvc.hu nevű oldalon érhető el, amit manapság Kis Károly gondoz, és valószínűleg vannak segítői is. Itt elérhető minden régi és új szoftver, hát a mindent azt úgy kell érteni, hogy minden, amit sikerült fellelni, bár Kis Károly nevét azért is érdemes megemlíteni, mert ő annyira lelkes, hogy a mai napig, ahol felbukkan egy TVC kazetta, gyári vagy házi készített, tehát felírt, felvett kazetta, ő mindenonnan próbálja megszerezni annak a tartalmát, és amennyiben új szoftverek kerülnek elő, azt lelkesen közzéteszi a TVC oldalon, úgyhogy ott van valószínűleg a legnagyobb TVC szoftvergyűjtemény, mind játékok, mind felhasználói programok részéről, és oda felkerülnek az elmúlt 2 év, illetve nyilván az idei játékfejlesztő versenynek és az indulói és a nevezettei, úgyhogy
ez az oldal jó kiindulási alap. Abból a szempontból is, hogy itt elérhető minden hivatalosan kiadott TVC-s könyv, illetve minden azóta fellelt dokumentáció, ami a TVC történetét, hardverét, szoftverét valamilyen módon leírja. Valamint innen letölthetők az emulátorok is. Nem mindig a legfrissebb verzió van fent, emiatt a TVC csoport talán egy biztosabb forrás a legújabb fejlesztések terén, de az utolsó stabil verziók, vagy az utolsó előtti stabil verziók általában a TVC-n is fenn vannak. Hogy hogyan lehet használatba venni a legkönnyebben egy hardware-t? Hát itt az előbb említett floppy, csatoló, illetve nano SD kártya az borzasztóan nagy segítség tud lenni. Ezek sajnos limitáltan elérhetőek, bár időnként ezekből elképzelhető, hogy lesz majd utángyártás. Úgyhogy ha valaki ezzel szemezget, akkor szintén a Facebookos TVC csoportba érdemes jelentkezni tagnak, és ott felvetni ezt, piszkálni az illetékeseket, vagy hát, hogyha valakinek van erre affinitás, akkor általában hozzáférhetőek ezeknek a hardware-nek a dokumentációi, és akár maga is nekiállhat ezt legyártani. Ami még segítség lehet, ugye a legalapabb kezdéshez az az, hogy amit említettem is, hogy akár egy mobiltelefonról, PC-ről, bárhonnan be lehet sípolni alakított játékokat, és egy, hát mondjuk ehhez is kell egy csatlakozó, tehát ami ugye a Magnó csatlakozóval, ez egy 5 pólusú ilyen DIN csatlakozó, a másik végén úgy értelemszerűen van, nincsenek dugó, tehát ennek a segítségével is meg lehet oldani a szoftverek betöltését, de ami ennél is sokkal egyszerűbb, az pedig az, hogy letölteni az emulátort, mondjuk a WinTVC-t, és ehhez pedig hozzáférhetők diszk formátumban és kazetta formátumban is a játékok, illetve az egyéb szoftverek, ami több fájlos az általában diszk formátumban van, ami egy fájlos az többnyire kazetta formátumban, ez a CAS kiterjesztés az a kazetta formátum, a DSK az pedig a DSK kiterjesztés a diszkeket takarja. Ilyen módon emulátorban is nagyon könnyen ki lehet próbálni bármit. Ez talán a legegyszerűbb módja annak, hogy valaki elkezdjen ismerkedni a TVC-vel, és el tudja dönteni, hogy őt ez érdekli mélyebben, vagy nem. Hardverekhez való hozzáférés, annak ellenére, hogy ugye Commodore-ból csak nem 20 millió példány készült, mai napig rendszeresen felbukkan a világ legkülönbözőbb pontján, Magyarországon is rendszeresen vannak eladók. TVC-ből ugye néhány nagyságrenden kevesebb, ugye 20 000 példányt sem éri el a legyártott TVC-k száma. Ennek ellenére majdnem minden hónapban lehet találni, sőt, talán minden hónapban, hogyha az ember nyitott szemmel jár a Facebook piacterek, NTVC csoportba, a retro számítógép csoportba, Vaterán, Jófogáson, ott egy-egy TVC általában felbukkan, úgyhogy ha valaki szeretne eredeti TVC-hez jutni, ez sem lehetetlen. Tehát, hála Istennek van annyi működő példány, sőt van néhány lelkes TVC-s, vagy nem is pont TVC-s, aki ezeket akár meg is tudja javítani, úgyhogy még a nem működő példányokat is életre lehet kelteni. De ez ugyanolyan csoda, mint Commodore 64-eknél, hogy 30-35 éves gépek a mai napig működnek, szenzációs. Tehát, hogy ez tényleg, ha ebbe belegondol az ember, hogy ezeket a gépeket valószínűleg 5-10 évre tervezték, és hát annyi időt ki is koptak nagyjából. És ezeket bekapcsolódó mai nap is működnek probléma nélkül. És még az a TVC is, ugye, ami szocialista gyártási folyamatokon, szocialista alkatrészekből készült, és tényleg mondjuk a TVC-nek a tápja egy nagyon gyenge pontja, de mai napig lehet találni bontatlan tápokat, amik működnek, és hihetetlen tényleg. Nagyon köszönjük, hogy meséltél nekünk a TVC-ről. Így már talán mi is egy kicsit jobban magunkénak érezhetjük ezt a magyar számítógépet. Részemről pedig nagyon remélem, hogy hamarosan majd az Árok Demo kompóján is láthatunk TVC demót. Akár éppen tőled. Hát én is köszönöm, hogy meghallgattatok, elmondhattam ezt a néhány információt a TVC-ről, biztos nagyon sok mindent kihagytam, de lehet, hogy még így is többet mondtam, mint amennyi érdekes volt a számotokra. Akit egy kicsit érdekel a rektózás, a 8 bites gépek, annak szerintem nem egy rossz terület a TVC, szerintem egy hálás gép, elég barátságos, én úgy gondolom a felépítése programozásilag is, és van kihívás is benne. Hát, hogy demo készül a TVC-re, mert hogy be kell mondjam, hogy igazi rendes demónak hívható demo
tudtommal még nem készült. Kisebb effektekből néhány már látott napvilágot, készült videó lejátszó demonstráció is, de egy klasszikus demo még nem készült TVC-re, úgyhogy ez még várat magára. Hogy én leszek-e ez, aki ezt elkészítő, vagy valaki más, ez még hamarosan ki fog derülni, biztosat nem tudok mondani, minden esetre bennem is motoszkál a dolog, bár én most egy kicsit kiestem a demo színvilágából, de hát sosem lehet tudni, úgyhogy hát ha ilyen szinten is találkozunk még, és találkoztok még a TVC-vel. Úgyhogy köszönöm, hogy meghallgattatok. Sziasztok!